Hát, kedves vendégek, fogadjátok szeretettel a második B-osztályosoktól Janikoszki Éva Ha én felnőtt volnék című kisregényének adaptációját. Hát, remélem, hogy olyan szeretettel tudjuk előadni, mint amilyen szeretettel erre készültünk. És nagyon bízunk benne, hogy ez az új műfaj is gördülékenyen megy a előadóknak. Minden gyerek tudja, még a legkisebb is, hogy rossznak lenni sokkal mulatságosabb, mint jónak lenni. Folyton jónak lenni iszonyúan unalmas, és amellett fárasztó is. Ha sokáig ülsz mozdulatlanul egy széken, elzsibbad a lábad. Ha késsel villával igyekszel enni, kiepül a húsat állni. Ha egészen legyél jó, meg azt, hogy ne legyél rossz, meg azt, hogy fogadj szó, meg azt, hogy viselkedj rendesen. Könnyű azt mondani, mert hiába mondják azt a felnőttek, hogy addig örülj, amíg gyerek vagy! Minden gyerek tudja, még a legkisebb is, hogy felnőttnek lenni sokkal jobb. A felnőtt azt a ruhát veszi fel, amelyik eszébe jut. Ha tűzoltó szirénát hall, nyugodtan kihajolhat az ablakon. Ha akármennyire kimelegedett, mindig jót vizet. Olyan halkan köszönhet, ahogy csak akar. És nem kell akkor lefeküdnie, amikor a legérdekesebb a tévé. De ez még nem minden. A felnőtt azt csinál, amit akar. A gyereknek pedig azt kell csinálnia, amit a felnőtt akar. A felnőtt folyton rászól a gyerekre. Vedd fel a pulóveret, most meg a kezed. a lábad elénél! Ne ragd a körmöt! Ragd el a játékaidat. És ha a gyerek nem fogad szót, akkor azt következik, hogy hányszor mondjam, hogy most meg a kezed, így nem lehet asztalhoz ülni. Hányszor mondjam, hogy vedd fel a pulóvered, meg akarsz fázni. Hányszor mondjam, hogy a lábad elé néz, mert óra fogsz esni? Hányszor mondjam, hogy ne ragd a körmöt, meg nézd! Akkor az következik, hogy mondd, édes fiacskám. Hányszor mondjam, hogy most meg a kezed, vedd fel a pulóvered. A lábad elé néz! Ne ragd a körmöd! Ragd el a játékaidat! Hányszor mondjam? Hányszor mondjam? Hányszor mondjam? És a felnőtt ezt olyan sokszor tudják mondani, hogy a végén a gyerek szót fogad. És meghozza a kezét, és felveszi a pulóvert, és a lába elé néz, És nem ragja a körmét. és elrakja a játékait. És akkor a felnőtt végre boldog! Van olyan felnőtt, aki úgy boldog, hogy mosolyog, és azt mondja, Látod, fiacskám, tudsz te jó is lenni. de van olyan felnőtt is, aki akkor is csak a fejét csóválja, amikor végre boldog, és azt mondja, Mondd, édes fiacskám, nem tudtál volna mindjárt szót fogadni? nem tudom, miért van az, hogy a felnőtt csak akkor igazán boldog, ha a gyerek jól viseli magát. És annak örülnék, hogy azt csinálhatom, amit akarok. Ha én felnőtt volnék, akkor sosem ülnék a széken, hanem mindig térdelnék. Fehér kesztyűs kezem végighúznám minden vaskerítésen.
A fogmosó forramban csíráztatnám a latojamagot. Minden ebéd előtt megennék egy-egy nagy tábla csokit. És valószínűleg készen fognám a legyeket. Persze csak akkor, addig megtanulnék legyet fogni. Felnőtt volnék, örökké tornaszokba járnék. Leves után mindig meginnék 2 pohár vizet. Mindig hátrafelé mennék az utcán. Minden kóbormacskát megsimogatnék. És valószínűleg édeseket füttyentenék az utcán. Persze csak akkor, ha addig megtanulnék 2 ujjammal a támban függni. De addig is. Ha én felnőtt volnék, vendégségben mindig kalimpálnék lábammal a széken. Sose fújnám ki az orrom, csak szipognék. Sosem törölném meg a sáros lábam az ajtó előtt. Szláp! Szláp! Ha én felnőtt volnék, megnősülnék. Undorító és fúj! Aki olyan szakán buborékot tud fújni, ami sose pattan el. Aki megijed, aki nem harag. Aki megijed, de nem haragszik. Akkor uram, el a fülem ellen. Uramisten! És erősen rákötni a zsineget a sárkányunkra. Én legalább egy feleségül vennék, annyit megjárdám, régyézem a padlót, ameddig csak jól esik. Közben olyan hangosan fújnak a papírtromitát, ahol csak tudjuk. Igazán lennék a felnőttek, és így senki sem szólhatna rám, hogy Hagyjuk abba, mert megőrül! ha én felnőtt volnék és megnősülök, sok gyerekem lenne, mert szeretek olyan játékokat játszani, amilyen sok gyerekkel. A sok gyereknek én leszek a papája, és a lánynak itt feleségül leszek meg a mamája. Én meg a lány, akit feleségül veszek, meg a gyerekek egész nap csak játszanánk. Fogócskát, Álltok meg vagytok! bújócskát. 5, 4, 3, 2, 1. Aki bújt, aki nem megyen. Szembekötősdik. Erre töröd a dió, arra meg a magyaró. És amikor több gyerekünk lesz, akkor utóverseny. És hol leverseny és Mindig én fogok nyerni, és akkor a gyerekek büszkék lehetnek az anyukájukra. A mi gyerekeink sose árulkodnának, sose verekednének, sose sírnának, és sose akarnak elvenni a mi játékainkat. Mert én nem szeretem az árulkodó sírós gyerekeket, akik mindig el akarják venni a mi játékainkat. A mi gyerekeink annyit rosszalkodnak, amennyit én meg a lány, akit feleségül veszem, de nem többet, mert ez nem igazság. Vendégségben mindjárt egyformán fogunk kalimpálni a lábunkat. Ebéd előtt elosszuk majd a nagy tábla csokit. Tessék, tessék, tessék! És valamennyien hátrafelé fogunk menni az utcán. És minden kóbormacskát megsimogatni. Szép, szép. szép! Szép! Tavasszal minden gyerek egyforma léggömböt kapna. Csak nekem lenne kicsit nagyobb, mert én vagyok az anyukájuk. Járom, minden gyereknek egy tortát fagylaltot vennék, csak magamnak vennék egy kicsit többet, mert én vagyok az apja.
minden gyerek beleléphet tankocsajába, de én lépnék a legmélyebbe, mert én vagyok az apukájuk. Télen minden gyerek felmászhatna egy hóbuszra, hogy én másznék a legmagasabb, mert én vagyok az anyukájuk. De most még ilyen kicsi vagyok, és ahhoz, hogy ilyen nagy legyek, még ennyit kell nőnöm. És addig, ameddig nem növök ennyit, szót kell fogadni, és kezet kell mosni, és fel kell vennem a pulóvert, és a lábam elé kell nézni, és nem szabad a körmöt rátolni, és el kell raknom a játékot. A többiről nem is beszélve, mert még nagyon sok minden van. Hamar felnőtt leszek! Passzatos kényszerülök asztalhoz! Igen! Mindig nem indulni cikkaba járok! Igen! És nem nézek a lábam elé, inkább óva esem! Igen! És nem rágom minden körmömet! Igen! Szerte szét a valójátékaim! Szerte szét! Jaj, de jó lesz a baj! Felnőtt leszek! Csak egyet nem értek. Ez mégis a lába elé. Miért nem rágja mégsem a körmömet? Mert a kell mégis rendben a hornyán. Nem értem. Meg fogjuk törni!